Hárckú úr most éppen cipőtárs, ugye Hárckú? Jó lesz. Igen. András besegít. Temetés. Na mutasd meg vigyázz innen, mutasd meg a cipőt. Ez nagyon jó lesz, de szerintem nem fog megállni. De majd a másik oldal. Mutasd meg, légy szíves a cipőt. Mutasd meg a cipőt. Meg készen van, most mehetsz, mutasd meg a cipőt. Oda nézd, oda friss. Oda a friss anyag. Mi a fasz csinál? Jó. Nem jó! Tényleg, akasszuk már! Viszontlátásra mehetsz aludni. Na jó van. Hárckú, köszönj el a nézőktől. Köszönj el a nézőktől, Hárckú. Nézz ide. Nem! Nem baj, a Facebookra vagy Youtube-ra felmegy. Mi van, hogyha szabad feltennem Youtube-ra? Felrakhatom? Igen? Jó, kösz. De Facebookra nem megy fel.